ismét díjazták a legjobbakat. Kőbánya képviselő testületének 2012-es rendelete alapján évek óta kitüntetik azokat a kerületben élő, dolgozó, alkotó kiválóságokat, akik erejükön felül tesznek azért, hogy Kőbánya még élhetőbb, még teljesebb kerület legyen. Az idei esztendőben is odaítélték a Szent László díjat, emellett díszpolgári címeket is adományoztak. A kerületi kitüntetések átadására az ünnepi testületi ülésen került sor a kőbányai körösiben. Kovács Róbert a kerület első embere ünnepi beszédében kihangsúlyozta, ezek az emberek jelentik Kőbánya motorját. A Szent László napok a legjelentősebb, és egyben a legbensőségesebb ünnepe Kőbányának. A legszínesebb programokkal, a legnagyobb vásári forgatakkal lepjük meg ilyenkor az egész kerületet, kicsiket és nagyokat három napon át. Én mégis ezt az ünnepséget várom a legjobban, mert ilyenkor azokkal lehetek együtt, akiknek Kőbánya több, mint lakóhely, több, mint munkahely. Azokkal, akik nap mint nap példát mutatnak nem csak szakmaiságból, de emberségből és segítőkészségből is, akik számára a munka a megélhetésen túl a közösség szolgálata. Ők jelentik a fejlődő Kőbánya motorját. Mindennapi munkájukkal, elhivatottságukkal a kerület lakóiból valódi és erős közösséget építenek, munkájuk révén gyermekeinknek az elérhető legjobb körülmények között fejlődhetnek, ők teszik a legtöbbet a városrészért és az itt élőkért. Engedjék meg, hogy mielőtt bemutatnánk az ezévi kitüntetetteket, beavassam önöket egy kulisszatitokba. Bizonyára önök is sejtik, hogy hosszas mérlegelés és rengeteg közös gondolkodás előzi meg minden évben ezt a díjátadót. Szerencsére sokan vannak itt Kőbányán, akiknek a munkája példaként állítható mások elé. Éppen ezért borzasztóan nehéz kiválasztani azt a néhány díjazottat, aki a legjobbak közül is kiemelkedik. Mivel nincs objektív mérőrendszer, kikaphat elismerést, nem mondhatjuk azt, hogy aki elért 25 pontot, aki átment a vizsgán, vagy 91%-tól jár a díj. Ezért csak a környezetünkből érkező visszajelzésekre hagyatkozhatunk. Az elismertek kiválasztása során olyan értékeket tartottunk szem előtt, amelyek sajnos utóbbi időszakban egyre inkább háttérbe szorultak. Értékként kezeljük az önkormányzat mindennapi döntéseiben is szem előtt tartjuk a humanizmust. A humanizmust a létező legegyszerűbb értelemben, mindennek mértéke az ember. Kőbányán mindenki egyformán fontos. Nagy és erős közösséget alkotunk, amelynek részei a lakótelepeken és a kertvárosban élők, a fiatalok és az idősek, a családosok és az egyedülállók, a maguk erejéből boldogulók és a segítségre szorulók. Kőbányán tudjuk, hogy figyelünk és számíthatunk egymásra. Ezért ismerjük el külön is azok munkáját, akik mindennek ezt megtesznek a kerületért, a kőbányakért, akik mindig odafigyelnek arra, hogy munkájukban legyen valami plusz, amely annak a közösségnek jut, ahol élnek, dolgoznak. Ők azok, akik a kerület fejlődéséhez kiemelkedő teljesítményükkel, vagy egész életművükkel hozzájárultak. Az ilyen emberektől, önöktől válik annyira különleges helyén Kőbánya, ezért jó itt élni. Tisztelt ünneplők! Azt hiszem, sokat elárul kerületünk működéséről, prioritásairól, elveiről, hogy a kitüntetettek között idén is sok egészségügyi, szociális dolgozó, illetve pedagógus van. Ezek azok a szakmák, amelyeket csak a legelhivatottabbak választanak, ezeket a hivatásokat csak odaadással, empátiával és hatalmas szaktudással lehet végezni. Ők a kezdetektől annak szentelik az életüket, hogy szolgálják az embereket, talán mindenki másnál többet tesznek egy közösségért, és akik cserébe megkapják azt a két dolgot, amelynél többet senki, de senki nem adhat, az emberek szeretetét és bizalmát. Ebben az évben egy új momentummal is gazdagodik ünnepségünk. A készenléti rendőrség csapatzászlóját tűzünk egy szalagot. Ez a csapatzászló olyan szimbólum, amely kifejezi az összetartozást, az elkötelezettséget és a tiszteletet a magyar történelmi hagyományok iránt, a haza biztonsága iránti odaadást, elhivatottságot, a közösség erejét. A fővárosban kerületünk ad otthon Magyarország legnagyobb rendőri szervezetének, a készenléti rendőrségnek, amely immár 4 éve az önkormányzattal kötött együttműködési megállapodás keretében támogatja a kerületet. Az önkormányzat az ászlószalag adományozásával egész Kőbánya nevében kifejezi megbecsülését és tiszteletét
a készenléti rendőrség, valamint az általuk végzett munka iránt. Nem véletlen, hogy velük is kiegészül ez a mai ünnepség. Az egészségügyi dolgozókra rábízzuk az életünket, akár csak más értelemben, a szociális dolgozókra, a hivatali munkatársakra, a rendőrökre is. A pedagógusokra meg rábízzuk azt, hogy még az életünknél is fontosabb számunkra, a gyermekeinket. Létezik ennél nagyobb bizalom? Létezik ennél komolyabb felelősség? Nem hinném. Ugyanakkor minden tiszteletet és megbecsülést megérdemel azok munkája is, akik más területeken dolgoznak olyan elkötelezettséggel, mintha valóban életek múlnának rajta. Az a mélységes szakmai alázat, az, ami annyira értékessé teszi önöket, nekünk és közösségünknek, legyen szó telefonkezelőről, szabómesterről, vagy konyhai dolgozóról. Éppen ezért nem szabad, hogy természetessé váljon számunkra az áldozatos munka, amit ők, önök mindannyian nap mint nap végeznek, mindaz, amit értünk, a közösségünkért tesznek. Ezért a mai nap önökről szól. Köszönöm mindannyiuknak, hogy részt vállaltak abban a hatalmas munkában, amelyet közösen végzünk, és amelynek sosem lesz vége, hiszen mindig lesznek újabb kihívások, újabb feladatok, és persze újabb tervek. Köszönöm, hogy olyan erős pillérei kívánnak közösségének, amelyekre bátran építhetünk fel egy egész jövőt. Köszönöm, hogy olyan példaképek, akiket büszkén állíthatunk a gyermekeink elé. Köszönöm, hogy vannak nekünk, megtiszteltetés számomra önökkel együtt dolgozni. Kedves vendégeink, egy év sem telhet el anélkül, hogy a képviselőtestület kitüntetéseket adományozna azon kerületben élő, alkotó, munkálkodó polgároknak, akik saját területükön maradandót alkottak, akik kőváltak hírnevét öregvítik. A 2012-ben megalkotott rendelet alapján ez évben is a figyelem középpontjába kerülnek azok, akik kőbánya érdekében dolgoztak és dolgoznak, akik művészeti tevékenységükkel hívták és hívják fel a figyelmet kerületükre, akik nevelik, oktatják gyermekeinket, akik ápolják betegeinket, gondozzák, segítik a hátrányos, nehéz helyzetű családokat. Egy település életének igen fontos eleme az itt feladatot ellátó közössége, hiszen az ő tevékenységük segíti az elégazodást a mindennapokban, segíti az egészséges életmód kialakítását, a betegségek elkerülését, a közösségi szinterek működésének alapjait. Életünk attól lesz komplex, hogyha tudunk egymásról, ha tudjuk mikor, kit és miért kereshetünk fel, ha biztosak vagyunk abban, hogy problémánk hallófülekre, segítő kezekre talál, ha van, akivel megoszthatjuk örömünket, vagy akár bánatunkat, és természetesen a sikereket is. A mai díjazottak hétköznapi hősök, akiket családjuk, baráti munkatársi közösségük segít. Hétköznapi hősök, akik életútjából bátran szemezgethet a fiatal, a középkorú és az idősebb generáció egyaránt. Emberi magatartások szakértelmük a mindennapokban megnyilvánuló magatartások komplexitása teszi őket érdemessé az elismerésre. 2016-ban 64 beérkezett javaslatból kellett kiválasztania a képviselőtestületnek azt a 34 díjazottat, akiket ma itt köszönhetünk. Minden beérkezett javaslat kiváló embert, közösséget adott be, de dönteni kellett. Meg kellett keresni a legkiválóbbat a kiválók közül, a legkiemelkedőbbet a kiemelkedők között. Mai díjazottjaink alázattal, kiemelkedő szakmai tudással rendelkeznek, melyet példaértékű emberi magatartás egészít ki. Fontos, hogy tevékenységüket megmutassuk kerületen belül és kívül egyaránt. Az elismerések átadása előtt a képviselőtestület döntésének értelmében hagyományteremtő szándékkal a készenléti rendőrség részére csapatzászlószalag adományozására is sor kerül. A zászlószalag adományozása erősíti az önkormányzat és a készenléti rendőrség közötti további együttműködést. Ezzel az önkormányzat megbecsülését és tiszteletét fejezi ki a készenléti rendőrség, valamint az általuk végzett munka iránt. Mi, akik nem fegyveres testületnél dolgozunk, talán el sem tudjuk képzelni, hogy milyen szigorú protokoll szerint zajlik egy ilyen esemény. Kívülről annyit látunk, hogy méltósággal díszlépésben viszik a zászlót, büszkén emeltfőnökkel fogadják a szalagot, de ez nem csak a látszat. A csapatzászló, amint arra utalt polgármester úr is, az összetartozás jelképe, amelyre a testület minden tagja büszke.
A zászlószalag adományozása mindenki számára felemelő pillanat, a szalagot fogadó testület, valamint az adományozó részére egyaránt. Egymás iránti tiszteletet, megbecsülést, talán egyfajta szövetséget is mutat. Mi, akik eljöttünk ma ide, nem csak nézhetjük, hanem részesei is lehetünk ennek a felemelő pillanatnak. A hagyományteremtő szándékkal adományozott csapatzászlószalag felkötését követően átadták az elismerő címeket és kitüntetéseket. A többi közt díjazták a kiváló pályakezdő, kiváló technikai munkatársakat. Az oktatási ágazaton belül Sajó Sándor díjakat adtak át, az egészségügyben dolgozókat is elismerték, emellett természetesen a Szent László díjat, a Kőbánya díszpolgára címet és a Kőbányáért díjat is megkapták az arra érdemesek.